mai portré műsorunkban, rovatunkban Baranyai István a vendégünk, akivel kapcsolatban első körben itt Kiskunmajsán a fotózás, ami legismertebb. Viszont mikor beérkezett hozzánk a stúdióba, a maga baka ruhájában, vagy biztos majd elmondja, hogy ez a komoly uniform is mit jelent. Elbizonytalanodtam, hogy a portréban most a katonaembert mutassuk be, vagy pedig a fotóst. De mégis inkább induljunk el a fotó részéről. A Figyelem című képével István 20 alkotó 52 képe közül lettél a harmadik egy honvédelmi minisztériumi pályázaton, és ezügybe hívtunk, de most elnézve ezt az uniformist rajtad, erről is szeretnélek majd kérdezni, mert te gondolom azért elsősorban katona vagy, nem pedig fotós. Én elsősorban katona vagyok. Nyilván a fotózás az csak a hobbim, amit 2011 óta művelek azon a szinten, legalábbis próbálom, mint amit az elmúlt évek képei is mutatnak. Előtte én csak fényképezgettem családi jelleggel, csak archiváltam azokat a képeket, amiket akkor csináltam, nem gondoltam bele semmit. És 2011-ben egy misszió alkalmával az egyik szobatársam egy norvég főhadnagy volt, aki már akkor fotózott nagyon komolyan, és tőle kaptam motivációt, hogy a fotózásba belefogjak, és bele is szerettem. És gondolom azért ez nem úgy működik a honvédségnél, ez egy nagyon zárt rendszer, hogy bármit fotózol, illetve bármit lehet, hogy fotózol, csak nyilván nem publikálhatod annak rendje és módja szerint, ahogy általában az emberek kiposztolják a Facebookra, tehát ez egy kötött pálya, és ettől függetlenül azért 20 alkotót találtak a honvédség berkein belül, akik megnéztem a webben, elég komoly kiállítást sikerült összerakni. Tehát ez egy új stílus, hogy vagy önmagában ez a fotózásnak az elterjedése hozza az, hogy többen kedvet kaptak ezzel a kollégáid közül. Szerintem inkább ez a második. Egyre jobban terjed a fotózás. A telefonnal fotózgatnak, de nagyon sokan már kedvet kapnak ahhoz, hogy rendes fényképezőgéppel. Nyilván ez egy kicsit nagyobb beruházás, de az eredmény sokkal jobb lesz. És a kérdés első felére válaszolva az pedig, hogy miket lehet fényképezni. Nyilván aki fényképezőgépet vesz a kezébe, az tudja, hogy mit illik, meg mit nem illik lefotózni, vagy esetleg azt tovább felrakni Facebookra, vagy bármilyen szociális médiára. A kép, amit most látunk a monitoron, illetve látnak a nézők is, ez a Figyelem címet kapta. Tudhatunk erről a képről, hol készült? Nem, nyilván nem az, hogy feltétlenül ki van a képen, de ez egy milyen harci cselekmény, helyzet, mert azt látjuk, hogy fegyverek vannak, van a távolban egy város. Mit lehet erről a képről tudni? Ez a kép 2020-ban Afganisztánban készült, amikor a közvetlen előjárómmal elmentünk meglátogatni egy kihelyezett alegységet, akiknek az volt a feladatuk, hogy azt a, hát mondjuk tábornak, igazából táborhoz képest kicsi volt ez, de annak a kihelyezett posztnak az őrzésvédelmét biztosították. És gyakorlatilag éppen ez egy őrkatona, aki egy települést, majmon a várost fürkészi szemeivel. Ami a képen is látható, ott szembe az a kis elhomályosodott városrész, az egy pár száz méter van, és ott már olyan dolgok történtek, ami európai szemmel nem biztos, hogy megszokott. Nyilván ez komoly figyelmet igényelt. Érzés lett Figyelem a felvételnek a címe. Nagyon kifejező egyébként, tehát nagyon, nagyon jó megfogtad a pillanatot. Visszatérve egy picit a mundérhoz. Őrnagyi rangban vagy. Én, aki megmondom őszintén, nem voltam katona, tehát nem túl sokat jelent, annyit tudok, hogy az őrnagy azért elég nagy fokozat, nem tudom, hogy a tábornok az nyilván még talán fölötte van. Hogy ez évek alatt szedted össze, ezért hogy kellett ezért megküzdeni, mi az a sok csík, ami rajtad van, el tudsz erről mondani, mert szerintem az átlagember nem tudja belülni, hogy ez az őrnagy, ez most mekkora pozíció. Mit jelent, hogy több ezer ember dolgozik a kezed alatt, vagy mit lehet erről tudni az őrnagyi fokozatról? Először is, ha megengeded, egy kicsit kijavítanálak, ugyanis nem rangja van a katonáknak, hanem a rendfokozata. Aha. És erre azért kényesen oda figyelünk, hogy helyesen nevezzük meg ezt a dolgot. 2016 óta töltöm be azt a beosztást, amilyen most vagyok. A Magyar Honvédség 37. második Rákóczi Ferenc műszaki jezrednek vagyok a felderítő főnöke, és gyakorlatilag azóta vagyok őrnagy is. Ezek a rendfokozatok a beosztáshoz társulnak. Ahogy halad az ember előre, telik az idő fölötte,
nyilván bizonyította a munkája során, másik beosztást ígérnek neki, kínálnak neki, azt elfogadja, másik beosztáshoz magasabb rendfokozatjára, úgy szépen lehet előre lépkedni. Én nem haladtam túl gyorsan erőle, én úgy gondolom, hogy a nagy átlag az én korosztályom, akik 20 éve végeztek a katonai főiskolán, azok megközelítek ebben a rendfokozatban, vannak valaki már a lezeres. Visszaugrunk a leges-leges legelejére. 10 éves korodban gondolom jött egy ilyen kósza gondolat, néztél valami jó katonás filmet, és akkor ebből ez indított el a katonai pályán? Vagy egyik nap erre ébredtél, hogy te most akkor hazát fogod védeni? Vagy mi az, ami motivál egy fiatal embert, vagy pályaválasztót a honvédség felé? Hát ezt így már nagyon nehéz megfogalmazni. Gyakorlatilag katonai középiskolába kezdtem a katonai pályafutásomat 93-ban. Én akkor is nagyon szerettem a rendőröket, a katonákat. Most, hogy az miatt, hogy az egyenruha, vagy a fegyelem, vagy az a kisugárzás, ami bennük van, én ezt most már megmondani nem tudom. Én akkor ezt választottam. A katonai középiskolába mentem Szegedre, onnan pedig egyenes út vezetett a katonai főiskolára, Szentendrére. 2001-ben elvégeztem, akkor már ugye nem főiskola néven futott, hanem Nemzetvédelmi Egyetem. Időközben változtatások voltak, és gyakorlatilag 20 éve szentesen vagyok hivatásos katona. Úgyhogy a legelejére a kérdésre a válasz egyértelműen nem tudom megmondani. Valószínűleg vonzott az egyenruha, a fegyelem. De megtaláltad ebben magad, nem? Tehát azért én csak a képek tanulsága az, hogy ahogy te egy harctéren is meglátod, vagy egy, nem mondom, hogy háborús helyzet, de egy konfliktussal terhelt helyzetben is meglátod a szépet. Végignéztem ma reggel is a képeidet, ahhoz jó lelkület kell, hogy szerintem a lelkével kezd el fotózni az ember. Meg kell először látnod a jót egy olyan környezetben is, ahol szerintem más ember hanyathomlok menekülne. Tehát neked a lelked akkor ilyen szinten rendben van, megtaláltad itt magad, ugye? Igen, én úgy gondolom, hogy ezeken a képeken én is próbálom nyilván a fotószerkesztési szabályokat betartva, nem elrugaszkodva nagyon tőle, de megmutatni azt, ami ott van, mert szép tud lenni akár egy afganisztáni tájkép is, és ez természetesen itthonra is ugyanúgy érvényes. Említettem, hogy jó lelkű embernek kell lenni. És nyilván nem csak a katonassággal kapcsolatos képek, hanem azért látszik, hogy amerre jársz, te keresed, megtalálod azokat a szépeket, ami nyilván meg kell mutatni az embereknek. Le kell érte hajolni. Tehát én amikor fotózást tanultam, mindig azt mondták, hogy egy jó fotós egy kályhacsővel képes képet készíteni, de nyilván, hogyha ez van normális technika, vagy egy professzionális technika, akkor azért el lehet ilyen képeket készíteni. De nyilván a szem az első, hogy meglásd ezeket. De amikor elkezdtél fotózni, mondtad, hogy családon belül kezdted el, mi volt az az áttörés, amikor kezdted látni, hogy ebbe több van értelme megmutatni képeket az embereknek, vagy a többieknek? Én akkor láttam, amikor ugye annak idején még elő kellett hívatni a filmet. Nekem egy kis kompakt fényképezőgépem volt, amit nagyon szerettem, nagyon szép képeket csinált, és akkor látszott, hogy mások a képek, hogyha az ember rendesen megkomponálja, rendes fények vannak, bár azon túl sok beállítási lehetőség nem volt, amikor összehasonlította esetleg egy másik családi fotóval, vagy egy régebbivel, hogy hoppa, ott annak hiányzik a fél ember, annak lemarad a keze, ott betűz a nap, és akkor gyakorlatilag a képnek a fele ki van égve. Én úgy gondolom, hogy itt jött az a dolog, hogy erre érdemes odafigyelni, hogy akkor kicsit arrébb menni, kicsit jobbra menni, kicsit balra menni, akkor a nap onnan tűz, akkor is sokkal jobb lesz. De ez még teljesen a tudattalanul, ez csak ösztönösen ment. És ahogy említettem, amikor misszióban voltam kint, és a szobatársamat láttam, hogy ő hogyan csinálja, mit csinálja, akkor esett le, hogy hú, hát ezt így is lehet. Hogy ennek érdemes egy kicsit utána nézni, utána olvasni, megnézni egy kicsit YouTube videót, hogy mégis mi történik a háttérben, egyáltalán miről szól a fényképezés, milyen részei vannak neki, mert úgy nyilván annélkül nem lehet, én úgy gondolom nem lehet igazán fényképezni, az ember nem tudná, hogy mi történik. Hát egy darabig elmész, el lehet menni autodidakta módon, de azért ehhez kell egyfajta minimum elkötelezettség, hogy legalább olvasok utána, meg akarom tudni, hogy kell profi módon. Így gondolom én is. A képeiden látszik, hogy azért elég sok helyen megfordultál. Nyilván az is benne van, hogy Majsát meg itt a környéket azért rendesen körül sikerül fotóznod, meglátod azt, amit érdemes megmutatni másnak is. Viszont mesélnél le azokról a küldetésekről, egyrészt merre tudtál eljutni a világban, merre voltak küldetéseid, és azokat a képeket meg fogjuk tudni mutatni a nézőknek is. Pályafutásom során a 2000-es évek elején, 2004-2008-as időszakban gyakorlatilag bejártam Európát, Nyugat-Európát inkább mondjuk így. Akkor még ugye az 2011 előtt volt, vannak fényképeim,
azon az oldalon, ahol meg szoktam osztani, ott nem lehet látni ilyeneket. Akkor is már fotózgattam, ahogy említettem, viszont azok még nem voltak ilyen látványosak, meg ugye a régi technikával, 2-3 megapixeles képekkel, most az ember nevet rajta egyet, hogy még a selfie kamera is többet tud a telefonnak. Viszont amikor már fotóztam, ugye volt, jártam Afganisztánban, Bosznia-Hercegovinában mind a két helyen kettőször, ezeken a helyeken már fényképeztem. Úgyhogy ezek, amik ilyen műveleti területnek minősülnek, ahol képeket készítettem, ezen felül Lengyelországból látható néhány képem fent a Flickrön, és gyakorlatilag az ország területén szinte bárhonnan szeretem a városi környezetet, és nyilván, hogyha egy-két hét el kell mennem valamerre, például mondok Székesfehérvár, vagy valahova el vagyok rendelve, bármilyen feladat a tanfolyamra, vagy éppen valami gyakorlat, vagy ilyesmire, akkor a fényképezőgépet viszem magam, ha van egy kis szabadidőm, akkor este kimegyek a városba, az éjszakai képeket is nagyon szeretem, és készíteni is teljesen más egy éjszakai képnek szerintem a megítélése is, meg az elkészítési módja is, mint egy ilyen, amikor az ember csak a kezébe veszi a fényképezőgépet, kinézi, honnan fényképezzen, aztán kattint egyet. Aha. Persze vannak az elkapott pillanatok, de nyilván azért kell a szem hozzá, hogy mit vegyél észre. Igen. A képeket nézve, számomra megdöbbentő fotókat találtam a gyűjteményedben. Azt hittem, hogy nem jól látom először. Búvárruha, és látom, hogy vágják ki egy fűrésszel a léket, és oda ereszkednek le a búvárok. Azt nem tudtam kinézni igazából, hogy te most a búvárruhában vagy benne, vagy te ismerősz-e, vagy te csak ott irányítottál. Beszélni erről egy pár szót, mert ez rettentő. Igen, először is azzal kezdeném, hogy nyilván, tehát hogyha ami képek fenn vannak, azokat mindet én készítettem, úgy meg nehéz, igen, hogy ha be vagyok költözve. Logikus, igen. De természetesen én is búvár vagyok. A beosztásomhoz hozzá tartozik az, hogy merüléseket hajtsak végre a többiekkel, ugyanis a beosztásom egyik része, hogy a Magyar Honvédség búvár kiképzéseit mi szervezzük. Uh-huh. És én vagyok a felelős ezekért a szervezésekért, az alakulatunknál lévő merülések koordinálásáért, előkészítéséért, és éppen ezért ahhoz, hogy képbe legyek és tudjam, hogy ők mit csinálnak, hogyan csinálják, ezért nekem is búvárnak kell lennem, ami természetesen nem bánok, mert nagyon szeretem csinálni. Jó, de ez nem extra kemény dolog, gondolom, tehát azért a 0 fokos vízből, nem is tudom hány fokos lehet ez a víz, mikor jeget fölvágja. 1-2. 1-2, de ez érzi is a búvár olyankor a ruháján keresztül, vagy mennyire megy át ilyenkor a hő, mert azért 1-2 fokos hipertónia beáll pár percen belül. Ugye szigetelt, vagy hogy kezd elképzelni? Természetesen olyan öltözékünk van, amiben végre lehet hajtani ezeket a merüléseket. Gyakorlatilag nem is leszünk vizesek, kivéve azokon a részeken, ahol például az ember, hogyha nagyon finom munkát kell végezni, akkor keze kint van. Vagy hogyha könnyű búvár felszerelésben merülünk, akkor nyilván a maszkon túl az arc többi része, a fül, esetleg a nyaknak a része, azok így vannak, azok csípni tud, de ez hozzátartozik. És láttam, gondolom, Szentes környékén merültetek azokon a képeken. Elég, úgymond, zavarosnak tűnt a víz. Lehet látni abba a zavaros vízbe valamit? Hát, nem. Magyarországon nem olyan túl sok víz van, ami nagyon szép lenne a látás. De mi nem is azért vagyunk, hogy hobbiból merüljünk, hanem feladatot hajtunk végre a víz alatt. És természetesen ez azzal jár, hogy nem látunk semmit, akkor nem látunk semmit. A búvármesterünk, az alakulatunk búvármester mindig azt mondta, hogy a búvár szeme az ujjai. Aha. Gratulálok hozzá. Köszönjük szépen. Kvázi munkaidőben, szolgálatban, mondom, nem a válladon van a fényképezőgép, hanem akkor végzed a dolgodat, és akkor amikor szabad idő van, akkor kimerészkedsz a táborból, vagy kimehetsz a táborból, és akkor fotózod a tájat? Ez attól függ, hogy hol van ez az aktuális misszió. Nem, Afganisztában, gondolom, a városban nem szaladtál be egy gyors fotót csinálni az ott élőkről. Így van, pedig szerettem volna, de nem, Afganisztánban nem lehetett kimenni. Uh-huh. Ott gyakorlatilag szó szerint arról volt szó, hogy miközben feladatot hajtottunk végre, én fogtam a magam kis plusz 5-6-7 kilós felszerelését, és vittem magam a helikopteren, helikopterek is, képek is vannak ezen a pályázaton, nyújtottam be, a másik kettő kép az helikopteren készült. Ez nyilván ezzel a plusszal jár, hogy miközben az ember be kell öltözni repeszálló mellénybe, sisakba, vinnie kell magával a 3 napos felszerelés, még egy pár órás útra is,
ez mellett még ott a fényképezőgép táska, fényképezőgépe az ott húzta az oldalamat. Ez így megoldható. Bosznia-Hercegovinában egyszerű volt a dolog, mert nyilván az embernek lehetősége van kimenni a táborból, és vinni magába esetleg a városba, vagy hogyha... Ez már egy veszélytelenebb vidék? Így van, tehát az egy teljesen európai ország, annak ellenére nyilván, hogy azok az ellentétek még most is vannak, részben, mint amik évek ezelőtt a háború idején volt, de élhető országról van szó, szóval nyilván ugyanígy a katonák is kimehetnek. Volt egy, szerintem évek ezelőtti posztod, nekem nagyon tetszett egyetlen dolog miatt, nem is tudom, szerintem nem biztos, hogy lejön neked, hogy nekem az miért tetszett, az egy hidat építettetek, azt hiszem, hogy Boszniába? Így van. A második misszión Boszniában igen. Az egy hídépítési feladat volt, gyakorlatilag a feladat annyi volt, hogy segítettük a bosnyák műszaki alakulatot a hidak megépítésében, ugyanis nekik még ezzel nem volt szakmai tapasztalatuk, és az előzményről néhány szóban annyit, hogy 2014-ben egy nagy esőzés következtében árvizek voltak Boszniában. És nyilván a hegyekből lezúduló víz ezeket a kisebb folyókat, illetve igen, a kisebb folyók megáradtak és elvitték a hidakat. Természetesen kisebb hidakról van szó. Ami ugye problémát okozott a helyieknek, mert ezek az apró hidak, ami jelentének tűnik 10-15 méteres, de ez köti össze őket a várossal. Nekem pont ezt tetszett benne. Tehát, hogy magyarok kint vannak Boszniából és hidat építenek. Hidat olyan ember épít, aki össze akar valamit kötni. Tehát nekem ez pontosan ez a momentum tetszett ebbe a posztba. Az, hogy hidat tényleg olyan emberek építenek, akik elkötelezettek valami iránt. Tehát, és ilyenfajta hídépítésre a szó képletes értelmében Afganisztánban volt a lehetőség? Vagy ott tényleg csak egy oldalon, egy ilyen bunkerből, vagy egy állásból tartottátok szemmel az ott élőket? Afganisztánban is több rétű feladatok vannak. Az én feladatom mind a két esetben gyakorlatilag ilyen hídépítés volt, csak ez áttételesen természetesen kapcsolatok építése, és a kapcsolaton keresztül pedig elérni azt a célt, ami konkrétan a feladatunk volt, vagy mentorálni őket, vagy tanácsadni őket a feladatukkal kapcsolatban. Visszatérve a fotózásra, említetted, hogy volt egy kezdeti géped, egy automata, amikor váltottál profi gépre, azt még azt használod maig, vagy pedig belementél abba a ördögi spirálba, amikor nincs vége egy fotósnak a fejlesztésének? Hát inkább ez a második azóta már a harmadik gépemet nyúzom ugyanabból a márkából, és valóban, tehát abban a hurokban vagyok én is, hogy mindig gondolkozok, hogy mi az, amit egy kicsit lehetne fejleszteni rajta, venni rajta, nyilván a család nem feltétlenül ennek a dolognak, mert nyilván ez költségekkel jár, de ha az embernek hobbija van, akkor igen, valamire áldozik. Ez egy értékes hobbi. Tervezel-e Majsán kiállítást ezekből a képekből? Szerintem lassan megérdemelni ez a képmennyiség, meg ez a látásmód, meg mert mi Majsaiak szeretünk büszkék lenni, főleg, hogyha van egy városban egy őrnagyunk, aki még fotózni is tud. Tervezel-e esetleg kiállítást? Igazából jó lenne, de nyilván önállóan erre én nem vagyok képes, külső segítség támogatás nélkül, hogy bármi képet, akár több képet olyan minőségben, akkora méretben az ember előállítson, és nyilván helyet találjak neki. Szerintem ez egy nagyon-nagyon jó, majd nyilván van ismerősünk, aki közelebb van a tűzhöz. Mit tudsz annak javasolni, aki érzi, hogy tök jó megcsíp egy képet? Mi az a pont, amikor érdemes váltani már a mobiltelefonos fotózásról egy komolyabb technikára? Mondjuk a fiad azzal állna elő, hogy apa, oké, tök jó, hogy már mobiltelefonra tök jókat, de én is szeretnék most már egy nagy fényképezőgépet. Mi az a pont, amikor azt mondod, hogy igen, ez már van ebbe a gyerekbe annyi, vagy van ebbe a fotóba annyi? Hát igen, ez jó kérdés. A kérdésre válaszolva egyébként tudom konkrétizálni is a dolgot, ugye a nagyobbik fiam is szeret fényképezgetni, ő a vonatokat szereti kifejezetten. Mindamellett természetesen más képet is csinál. Már gondolkoztam rajta, hogy esetleg nála is be lehetne ruházni egy fényképezőgépre, de még egy picit azért várom. Hagyom még, hogy küzdjön. Tehát akkor lesz utánpótlás a családon belőle. Remélhetőleg. Tehát ez fertőző egyébként, én azt gondolom, hogy nálunk is előfordult az ilyen irányú. Majsai fotós, katona, és viszont amit majsaiak látunk belőled, nyilván a Facebookon, amit látunk, sportolsz,
valamikor azt a kézilabdáztál ugye Vajsán, az a sport, ami jellemző, meg kutyával rendszeresen lehet látni. Tehát ezek, ami belőled Vajsán látszik, ez milyen részét képezi az életednek a sport, nyilván a családon túl a sport, mozgás, fotózás, ez most már elég sok hobbi felé kezd el. Hát igen, elég sok hobbim van, és próbálom mindet űzni egyszerre, ami természetesen nem lehet, de valami határt azért szabni kell, úgyhogy a határ az, hogy a sport az gyakorlatilag egy héten 3-4-5-ször, ahányszor módon van rá. És milyen sportot? Hát alapvetően az öreg fiúk a teremfocira járok keddenként, ez mellett természetesen szoktam önsúlyos edzéseket folytatni. Még hozzátartozik a sport részhez, hogy természetesen a Magyar Honvédség nyilván ezt nem azt, hogy támogatja, hanem meg is követeli, hogy a katonái olyanok legyenek. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy mindenki szuperfit, de előírás az, hogy az embernek mozognia kell rendszeresen. Úgyhogy ez nekem nagy segítségemre volt, hogy munkaidőben is alkalmanként el tudok menni mozogni. És visszatérve a kérdés elejére, az utóbbi, hát lassan már 3 évben köredzéseket is csinálok, biciklizni is szoktam, kerékpározni hétvégente, 30-40 kilométereket, mikor mennyi időm van. Az igen. Fallabdáztam is, annak idén ez most egy kicsit, mióta a térdem tönkrement, azóta ez hanyagolom, de igen, amennyi sportot lehet, annyit. Kutya? A kutya az a mindennapunkhoz hozzátartozik, ez már a hobbinál szerintem több is. Családtag, nagyon szeretjük, és úgy gondolom, hogy a kutyának is jár annyi, hogy minden nap sétáljon legalább egy fél órát, 3-4 órát, hiába kertes házba lakunk, a kutya tud rohangálni mindenfelé, de ez a minimum, ki tudjon kiszabadulni is a saját kis környezetéből, a szimatoljon egyet. Én azt figyeltem meg egyébként, hogy én is, amikor sétáltatom kutyámat, neki az olyan, mint az embereknek a Facebook. Fölveszi az ingereket, lájkolgatja, amelyik tetszik Igen. neki, de egyszerűen kell neki, és hiába futotta ki magát, de ez kell neki, az, Igen. hogy gyakorlatilag azt úgy tudom, hogy Facebookozik a kutya, amikor sétálok vele egy fél Igen. órát. Igen. Meddig tervezed ezt a katonaságot? Vagy innét van-e olyan értelmi kiszállás, hogy ilyen fiatalon úgymond nyugdíjba mehetsz, vagy van-e még ilyen rendszer? Én régen emlékszem rá, hogy fiatalon nyugdíjba mentek a katonák, illetve a fotózás leteszed-e, hogyha befejezted a katonaságot? Honvédséggel kapcsolatban nincsenek olyan terveim, hogy abba kellene hagynom. Uh-huh. Úgy gondolom, hogy ez egy hivatás, nem véletlen hivatásos katona vagyok. Az ember az ilyet nem szokta csak úgy abba hagyni. Nekem nincs is egyéb más tervem a közeljövőben, sőt a távoli jövőben sem, mint hogy ezt folytatom továbbra is. A fényképezéssel ugyanígy vagyok. Tehát ameddig bírok, ki tudok menni az erdőbe, vagy valamerre fényképezni egyet, vagy esetleg a családot, addig én ezt tovább szeretném űzni. Baranya István, őrnagy úr, köszönjük szépen, hogy itt voltál. És nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettem.